Isten hozott az Etyek-budai borvidéken, melyet Budapest szőlőskertjének is neveznek. A beültethető területek csak mintegy 30%-án, körülbelül 1650 hektáron található szőlő. A borvidékre talajadottságait tekintve főleg lösz és löszszerű negyedidőszaki üledék, továbbá homok, mészkő, homokkő, ritkában dolomit jellemző. Ezen a fiatal, homokos löszön alakult ki a borvidék jellegzetesen vályogos típusú talaja, amelynek magas, aktív méztartalma hozza létre a borvidékre jellemző úgynevezett messzes borokat. Tartsatok velem, hadd mutatkozzon be Etyek-Buda személyesen. Rögtön kezdésnek ha tetszik, első generációs borászatnál vagyunk, egy picike pincénél natúrszemlélettel, nagyon izgalmas lesz, most bemegyünk és találkozunk is velük. Itt élünk Etyeken több mint 30 éve, szőlészborász házaspárként dolgozunk. Ez egy kis 1,5 hektáros terület, ahol minden munkát mi végzünk, tehát a terméskorlátozás és az ökológiai szemlélet a szőlőművelésben, ez nagyon fontos számunkra. Kis palasztszámok, de magas minőség. Spontán erjesztőnk és minimális borászati beavatkozásokat hajtunk végre, hagyjuk, hogy a bor a saját útját járja, fejlődjön. Mondhatjuk, hogy natúrborászatnak valljátok magatokat? Igen, igen. Ági, mondasz nekünk egy pár szót arról, hogy milyen fajtákkal dolgoztok, és hogy mi van a poharunkban? A pohárban most egy 2019-es évjáratú zenit van, ez a mi magyar fajtánk. Az új magyar fajták közül ezt választottuk, amikor saját ültetvényt létesítettünk. Egyébként Chardonnay-t, Pinot Noirt, Pinot Gris-t termelünk. Tehát egy nagyon tudatos építkezés az, amit látunk itt egyébként, különben fantasztikusan érhető tetten a talaj, és ez a mézköves karakter a borban nagyon, nagyon izgalmas, és nagyon jó a savérzet, nagyon feszes, tiszta az ital. Azt kell mondani, hogy 2-3 héttel korábbra jött a szüreti időpont. Én mindenkit nagyon bíztatok arra, hogy bármerre jár a világon, kóstoljon Chardonnay-t. Ennek az a legfontosabb oka, hogy a Chardonnay az egyik legkameleonabb szőlőfajta. Értem ez alatt, hogy úgy tudja megmutatni a termőhelyet, a terroárt, a területet és a borász felfogását a szőlőfajtáról és a belőle készült borról, ahogy az a legautentikusabb. 2017-es évjáratból kóstoljuk a Chardonnay-t, ezt Fardóban érleltük, tehát finom seprővel kerül burundi hordóba, és ott van egy évig. Nyilván ehhez elengedhetetlen a pince higiénia, és elengedhetetlen nagyon tudatosan rendben tartott ültetvény, igaz? Ami nagyon fontos. Milyen művelésmódot használtok? A Chardonnay-nál ernyőművelést használunk, és a Pinot Noirnál is, a zenitnél pedig Moser kordont. Itt a présház mögött pedig Pinot Gris van, ez pedig egy alacsony gülyó. Nagyon szépen köszönjük a lehetőséget, a kiváló borokat, egészségetekre és boldog karácsonyt kívánok! Boldog karácsony! Kellően hideg van ahhoz, hogy itt bent melegedjünk egy picit a tűz mellett, kóstolgassunk borokat, beszélgessünk, de utána persze kiszaladunk a szőlőbe, és megnézzük, hogy a borok is hol készülnek. Én egyébként általában azt szoktam mondani, hogy egy kicsit talán jobb, hogyha hagyunk az illatnak is teret, és hát a hagyományos flötepohár az kicsit kevésbé jó erre. Úgyhogy most egy fehérboros pohárból kóstolunk, de mit is kóstolunk? Ez egy Chardonnay pezsgő, egy etyeki pezsgő. Mi nagyon hiszünk Etyeken, de szerintem ezt nem kell elmondani. Aki egy picit a hazai pezsgős világban gondolkodik, az tudja jól, hogy Etyek a pezsgő hazája. Remélem pár év múlva elmondhatjuk, hogy Etyek a pezsgő fővárosa. Elkezdtünk itt aktívan létezni mondjuk 20-25 évvel ezelőtt, akkor ezt próbáltuk leporolni. 3 fajtára koncentrálunk, amiben mi Etyeken hiszünk, ez a Chardonnay, aminek most pezsgő formájában itt mi is isszuk a gyümölcsét, a Sauvignon Blanc és a Pinot Noir. Az itteni talajnak, a messzes talajnak adódóan és köszönhetően a hűvösebb, a Zsámbéki-medence hűvösebb klímájának köszönhetően egy abszolút pezsgő alapanyagnak alkalmas
szőlőről beszélünk. Mi azt gondoljuk, hogy ezzel a 3 fajtával mi itt abszolút az adottságnak megfelelően tudunk gazdálkodni. Ez attól lesz magyar, hogy itt egyeken mi készítjük el. Kísérleteztek egyébként más fajtákkal? Palkó fiam, az én legnagyobb meglepedésemre, mert semmilyen presszió nem érte ez irányban, borral foglalkozik. Ő tényleg ebben nőtt föl, és ez az egész generáció, azt gondolom, az innovációról szól, és ugye ebben a boros szakmában tudjuk jól, hogy ahány éved van, annyi kísérleti lehetőséget, hiszen minden évjárat, minden év egy kísérleti pont, és ezt ő maximálisan kihasználja. Kóstoljunk meg azért egy Pinot Noirt, ha megengeded. Abszolút, és látod, mi is készültünk burgundis Pinot Noiros pohárral. Gyönyörű lehetőségek vannak a egyeki Pinot Noirban, úgyhogy ennek a kísérlete az gyakorlatilag még valószínűleg sok-sok évig fog tartani. Kellően át is melegettem, úgyhogy menjünk ki egy picit, nézzük meg az ültetvényt, mert nagyon fontos témákat fogunk éríteni, immáron Palkóval is. Hát azért ez tök jó, hogy így apáról fiúra száll ez a dolog, ráadásul ennyire tudatosan. Annak azt hiszem abszolút használt veszed, ugye, hogy új világi, tehát tengeren túli területeken jártál és szereztél tapasztalatot. Igen, tradíciók tiszteletben tartása mellett próbáljuk alkalmazni a modern technológiát, meg amit ad az elmúlt 20-25 év fejlődése. Hány palack készül nálatok egy évben? Mi most egy évben 30 000 palackot készítünk, ebből olyan 5 000 palack az, ami pezsgő már. Csak itt az elmúlt években, ahogy a szőlészetet gépesítettük, szükség volt arra, hogy a támrendszer is modernizálva legyen, mert hogy ugye ez fontos ahhoz, hogy mondjuk egy kapállást ki tudjunk váltani kapagéppel, ugye mi nem használunk semmilyen vegyszert a szőlőben. Ma már szerencsére egy teljes iparág épült ki a bio köré, tehát van egy olyan biolista, amiről tudunk válogatni, tehát mi nem úgy dolgozunk, hogy ha éppen valami nyomást érzünk, akkor az ellen megvédjük a szőlőt, hanem van egy olyan, kvázi mondhatom, kotta, amiből játszunk, hogy egész évben különböző starterkultúrák vannak a talajban, olyan növényekkel vannak bevetve a sorok, ami segíti a tápanyag felvételt a szőlő gyökerének, és próbálunk olyan sorközművelési technológiákat, meg soraiművelési technológiákat is biztosítani, amivel elég jó kötöttsége van a talajnak, de ugyanakkor még megvan a levegőzése a gyökereknek, és folyamatosan tudjuk azt a körülményt biztosítani a szőlőnek, amiben jól fogja magát érezni hosszú ideig. Hát, hogy látod itt Etyek-Budát egyébként? Ennyire közel Budapesthez, ami szerintem egy nagyon jó adottság, nagyon különleges területeken műveltek szőlőt, nagyon izgalmas borok születnek belőle. A legnagyobb lehetőségünk, ugye az egyik legnagyobb felelősség is egyben, az, hogy közel van Budapest, nagyon jó turizmusa van Etyeknek szerencsére. Megnézzük a pincét egy picit? Menjünk le, megmutatom, és akkor ott még beszélünk. Próbáljuk egyensúlyozni, hogy se a jövő vagy a modern technológia, a tartályos jegyek ne legyenek túl harsányak vagy túlsúlyban, se a tradicionális tölgyfagódósúnak meg legyen az a balansz. Nagyon köszönjük, még visszajövünk egy közös kocintással, most meg egy picit átnézzünk még egy izgalmas pincébe. Az országos átlagnál kicsivel alacsonyabb éves középhőmérséklet kedvez a pezsgőalaborok készítéséhez használt szőlőfajtáknak, emellett az intenzívebb légmozgás teszi lehetővé a gombás fertőzésektől szinte mentes szőlőművelést, amellyel ideálisnak mondható körülményeket teremt az organikus gazdálkodás számára is. A klímaváltozás hatásaként a melegebb és hagyományosan a hűvösebb klímát kedvelő fajták is igencsak itthon érzik itt magukat. Magyarország a világ második legnagyobb pezsgő importőr. Igen, ezt kevesen tudják. Exportőrje volt Franciaország után, és hát ez a 2 millió palack per év törlei, a világháborút megelőző évben ez egy hatalmas szám. Ha ide nem is egyik évről a másikra, de vissza szeretnénk tornázni magunkat, hogy Etyek újra a pezsgőről szóljon. Ez szerintem nagyon fontos, hogy világfajtákkal is, ugyanakkor magyar fajtákkal is dolgozunk. De hogyha pezsgőről beszélünk, akkor azért egy nagyon nehéz kategóriáról beszélünk, ami tök más, mint a csendes bor. Mi érlelt pezsgőket szeretnénk készíteni. A zászlónkra tűztük, hogy kizárólag palackban erjesztett pezsgőt, minimum 24 hónap palackos érleléssel fogunk piacra hozni, és amik ennek megfelelnek, azokat hívhatjuk az idei évtől kezdve etyeki pezsgőnek. Ahol ugye a másodlagos erjedés a palackban megy végbe, tehát egy sokkal finomabb buborékszerkezet, egy sokkal krémesebb felhabzás a szájban, ez lesz az eredmény, és hát talán mondhatjuk, hogy egy sokkal elegánsabb ital, igaz? Itt van, megjelennek olyan ízek a gyümölcsösség mellett, mint a vajasság, keksz,
croissant briós jelleg. Ez azért, mert az alatt a 24 vagy akár 36-48 hónapon keresztül élesztő párnán érlelődik a bor, és ezek az élesztő autolízis adta jegyek jelennek meg az érlelt palackos pezsgőben. Azt szoktuk mondani, hogy Etyek Budapest szőlőskertje. Így van. Kóstoljunk meg egy Sauvignon Blanc, egy kezdésnek, nagyon fontos világfajta, ami azért Etyeken itt elég nagy népszerűségnek örvend, nem véletlenül. Én azt gondolom, hogy itt nagyon jól érzi magát. Ez egy szuper ilyen teraszon csörgős bor, itt az ember kiül a birtokra, és egy kicsit úgy megnyugszik, átjárja ez a vidéki turizmus feeling. Mi is készítünk brüt pezsgőt, és nyers pezsgőt is fogunk a jövőben. De vannak olyan egyedi esetek, ebben az esetben például olyan élénk volt a savtartalom a borban, a pezsgőben, hogy ezt azzal tudtuk ellensúlyozni, azzal tudtuk harmonikussá tenni a pezsgőt, hogyha egy kicsivel magasabbra emeltük meg a hozzáadott cukortartalmat a végén a likőrözésnél. Párosítás szempontjából, ahogy ezt mindjárt látni is fogjuk, egy szuper alapanyag, sokkal könnyebb egyébként pár gram cukorral rendelkező pezsgőket is párosítani. Köszönöm szépen, hogy vendégül láttatok minket, hogy fogadtatok minket, és hát ez egy nagyon jó út, amit Etyek kijelölt, amit követtek, és amin jártok, úgyhogy egészségünkre. Egészségünkre. És ha már Etyeken járunk és ennyit beszéltünk róla, akkor egy karácsonyi fogás, egy emblematikus étel, halétel, ez nem más, mint egy fehérboros halleves, egy pici hallgaluskával, és természetesen egy etyeki Sauvignon Blancnal. Ha pedig etyeki Pinot Noir, akkor egy klasszikus, egy kacsacomb, lilakáposztapürével és krokettel. A pezsgőválasztás bizonyos szempontból könnyű, bizonyos szempontból nehéz téma. Egyrészt sok étellel működik jól, másrészt pedig nehéz mellé párosítani, de ebben az esetben egy jól elkészített mákosguba, nem túl édesre hangolva kitűnő megoldás lehet. Jó étvágyat kívánunk! Nagyon szépen köszönöm, hogy vendégül láttatok itt az Etyeki borvidéken, és szuper találkozások, szuper borok után nincs más hátra, mint hogy elköszönjek, és nagyon boldog karácsonyt kívánjunk mindenkinek. Kocincsatok etyeki pezsgővel. Boldog karácsonyt! Boldog karácsonyt!